Veszed, most már veszed. Most menjél a másik oldal, már most veszed. Az a lényege, hogy lesz egy történet. Elmesélem, hogy ki milyen szerepet játszik a történetben. Anya, Erika, te leszel az anya. Te leszel az apa. Keresztanya, keresztapa. Te leszel a pap. Attila lesz a bába. Ő világ életében nőgyógyász szeretett volna lenni, úgy hallottam, hogy így választottam ki. És a főnököm lesz a gyerek. Na most, aki meghallja a szerepét, az az óramutató járásával megegyező irányba fut egy kört, és visszaül a helyére. Ennyi. Jó? Mondom a történetet. Egy szép napon nagy ünnep volt egy kis családban, türelmetlenül várták a gólyát, aki a gyerek hírét hozta. Apuka és anyuka már nagyon régóta vártak a gyerekre. Apuka és anyuka már a gyerek születéséről is beszél a bábával. Végre elérkezett a nagy nap, anyuka már kora reggel érezte, hogy bármelyik pillanatban megszülethet a gyerek. Gyorsan kiáltotta anyuka apukának, gyorsan. Az apuka elfutott a bábához. Megmondani neki, hogy a gyerek bármelyik pillanatban a világ... Kicsit komolyabban tessék konferálni. Konferenci, Az apukának messzire kellett futni, mert a bába a falu másik végén lakott a pappal szemben. Ilyen leül, mindjárt vagy. Időközben anyuka egyre jobban érezte, hogy megszületik a gyerek. Nagyon csúszik a Szerencsére apuka, a pap és a bába időben érkeztek a gyerek születésére. Kiáltotta apuka és anyuka. Van egy gyerekünk! Nem kell gyerek! várjál! Egy saját gyerekünk! Egy egészséges gyerekünk! Egy szép gyerekünk! A bába arca sugárzott az örömtől, amikor meglátta a gyereket. A pap keresztet vetett, hálásan az égre tekintett, majd pedig a gyerekre. Kis idő elteltével keresztapa, keresztanya felkeresték a papot. Ülj le, gyerek, ül! Aki megkeresztelte a gyereket. Nem szabad rögni. A gyerek a keresztapa keresztnevét és az apa családi nevét kapta. Az egész család mosolygós arccal sétált a környéken, apuka, anyuka és a gyerek. Már is sétál? A bába, a keresztapa, a keresztanya természetesen keresztet vetett, hálásan az égre tekintett, majd pedig a gyerekre. Az iskolában a pap megtanította a gyereket a vallásra.
gyerekkorod volt? A gyerek időközben felcseperedett. Egy szép napon nagy ünnep volt a családban, a gyerek megházasodott. A pap tartotta az esküvőt, a tanú keresztapa és keresztanya voltak. Az esküvő végén apuka és anyuka, a bába, keresztapa, keresztanya gratuláltak a gyereknek. A pap keresztet vetett, hálásan az égre tekintett, Aztán a gyerekre. És ha még meg nem haltak, ma is tudnak. Anyuka, apuka, keresztanya, keresztapa, a pap, a bába és a gyerek. Erre szokták azt mondani, hogy a szar lehet ebben a családban gyereknek lenni. Köszönjük a vendéglátást!